Ezzel az újabb termékkel állt elő az a pécsi családi cég, akik a bőrkesztyűjükkel akarják gátolni a kórokozók terjedését. Tavasszal jött ki az első változat. A kezemben még az első verzió van ebből a kesztyűből, ezt még mosni, fertőtleníteni kell. Ez a másik, ami most került ki, ez már olyan anyaggal van bevonva, ami nem igényel mosást, fertőtlenítést, és mégis véd. Sokan keresték itthon és külföldön a fertőtlenítést és a szappanos mosást is, jól viselő bőrkesztyűket. Ezt akarták továbbfejleszteni. Egy olyan terméket szerettünk volna létrehozni, ami a kórokozókkal szembeni védekezésben tényleg segítséget fog nyújtani. És hát jött az ötlet, hogy mi lenne, hogyha a kesztyű felületén képesek lennénk ezeket a baktériumnak az élő terét leszűkíteni. De hát erre nekünk kompetenciánk abszolút nem volt, és így jött képbe a Pécsi Tudományegyetem. Egy kutatóval kezdtek közös munkába, és fejlesztették ki ezt a terméket. A bőrfelületet olyan anyaggal vonták be, amely a baktériumok és a gombák ellen hatásosak. Ezt tesztekkel igazolták. Kérdés, hogy a COVID-vírust is elpusztítják-e a használt szerek? Erre van esély, mondja a biokémikus. Januárban reményeink szerint elkezdődnek a virológiai próbák is, és szinte biztosak vagyunk benne, hogy ezeken át fog menni, hiszen mondom, olyan vegyületeket használtunk a vegyületkeverék kifejlesztésénél, amelyek pontosan ismert virológiai szempontból, pontosan ismert hatékonysággal bírnak. A kesztyű hosszú védelmet nyújthat, ezt mutatják a tesztek. Elő tudtunk állítani egy olyan impregnált bőrfelületet, amely akár éves szinten is használható, ellenálló, a biocid hatékonysága megmarad, vagy legalábbis látványosan nem csökken. Ez a hatékonyság amúgy felfrissíthető, tehát igazából az impregnáló szerrel történő újrakenéssel gyakorlatilag visszaállítható az eredeti állapot. Így akár évekre biztosítható, hogy a kesztyűre kerülő kórokozók elpusztulnak, illetve sokkal kisebb eséllyel fertőznek. Az önmagát fertőtlenítő pécsi bőrkesztyű tesztjeit az egyetem laboratóriumban végezték, tudtuk meg a fejlesztőktől.